A japán elitharcosok, a szamurájok a becsületesség mintaszobrai, akik nem csupán emberfeletti bátorságukról, hanem kiemelkedő kardforgató képességükről is nevezetesek. De vajon csak ugyanilyenek voltak az igazi szamurájok? A szamurájok világának van egy sötét oldala is. A 16. századi feljegyzéseknek, valamint a csatákból fennmaradt fegyvereknek köszönhetően végre az utókor is bepillantást nyerhet a szamurájok titokzatos világába. Előkelő kardforgató? Egyetlen gyilkosok? A szamurájokra mindkettő igaz. Szamurájok a 8. század óta léteznek, és azóta is a japán folklór kiemelkedő alakjainak számítanak. A szamurájok nemeseket szolgáltak, ügyeltek a társadalmi rendre, és harcoltak a háborúkban. Ám szamuráj nem lehetett akárkiből, erre a feladatra születni kellett. Ám a 16. században, a széttagoltság érájában mindez megváltozott. Mivel a csatákban rengeteg szamuráj elesett, a földműveseknek is lehetősége nyílt arra, hogy hivatásos harcossá váljanak. A szamurájok életét bemutatandó egy híres csata forrásait hívjuk segítségül. Történetünk főhőse egy kitalált személy, Masa lesz. A korabeli japán társadalom gerincét a földesurak és a földművesek alkották. Masa az előbbi osztályhoz tartozott, de ő mégis egy városi tisztségviselő lányába szeretett bele. Okio-san! Okio-san! Kérlek, ezt fogadd el tőlem. Vedd el! Ez az enyém. Köszönöm. Figyelmes vagy. A japán földesurak gyakran a szolgálatukban álló parasztok köréből verbuválták seregüket. Azonban akadtak olyanok, akik inkább elmenekültek, sem hogy beálljanak katonának. Ha viszont az illetőt elkapták, akár meg is ölhették. Okio-san! Okio-san! Masa, mit csinálsz itt? El kell mennem innen. De ígérem, visszajövök. Kérlek, ezt tedd el. Szerencsét hoz. Nem mész te sehová. Kapd el! Masa életben maradt, de kényszerítették, hogy beálljon egy szamuráj seregébe. Ezután megkezdődött a kiképzése, amelyben barátja, Tomozo is részt vett. Amikor 1584-ben a két legbefolyásosabb földesúr háborúzni kezdett, Masának is harcolnia kellett. Toyotomi Hideyoshi túl kicsinek érezte a saját birtokát, ezért a seregével együtt felkerekedett, hogy leigázza a tőle keletre élő
A konfliktus elkerülhetetlenül háborút vont maga után. Kér még szakét? Igen. Szamurájnak lenni egész életre szóló elhivatottságot jelentett, amiért cserébe a harcos juttatásokat kapott. És bár egy háború életre szóló lehetőséget jelentett, a harc kockázattal járt. Azt kérdezem, ki a legjobb harcos? Hát én vagyok. A szamurájok között jelentős vagyonbéli különbségek voltak. A legtehetősebbeknek óriási serege és hatalmas birtoka volt, amely ellátta őt minden földi jóval. A másik végletet a szegény földművesek képviselték, akik egy életen át az urukat szolgálták. De ha háború volt, akkor nekik is harcolni kellett. Masa egy szerény körülmények között élő, ám de annál nagyra törőbb szamurájnak dolgozott. A Masához hasonló férfiak a képességeik alapján lettek szolgák, fegyverhordozók vagy katonák. Azzal csak óvatosan, éles! A gyalogos katonával ellentétben, akinek csak egyszerű védőfelszerelése volt, a szamuráj feltűnő vértet viselt, amelyen sem a nyíl, sem a kard nem fogott. A szamuráj fegyverzetének legfontosabb eleme a sisak volt, amelyet mívesre készítettek, hogy viselője messziről kitűnjön a tömegből. A sisak tükrözte a szamuráj személyiségét. Ez a darab például vidám személyiségről árulkodik. Jól lehet, a szamurájok lovasíjászként kezdték pályafutásukat, később elsajátították a többi fegyver használatát, így lándzsával és adott esetben a puskákkal is jól bántak. De egy igazi szamuráj a kardforgatásban volt a legjobb. A tehetős szamurájok felbéreltek valakit az újoncok oktatására, de a szegényebbek maguk végezték ezt a munkát. Masa! A szamuráj jól tudta, hogy élete a katonái kezében van, akiknek viszont csak a legolcsóbb fegyverzetre telt. Egy jó minőségű szamurájpáncél sokba került, így a többség azt nem engedhette meg magának. Az átlag katonák ilyen vértet használtak. Ezért például összeragasztott gyapotból van, amelyet lakkozással tettek vízhatlanná. És bár ez a páncél nem tűnik profinak, meglepően hatékony volt. Az ütések és a késszúrások ellen jól védett, de a lándzsa már áthatolt rajta. A szamuráj hagyományok ma is élnek, legalábbis küzdősport formájában. Tanaka nagymester évszázados tudással oktatja növendékeit. A népszerű küzdősportok elsősorban a fizikum fejlesztésére és önvédelemre valók. A szamurájokat viszont más cél vezérli. A szamurájok visszanyúlnak a gyökerekhez. A mi tanítványaink azt tanulják, hogy miként kell valakit megölni vészhelyzet esetén. Mindemellett az is fontos, hogy tisztában legyenek azzal, egy-egy harcban ők is meghalhatnak. Az 1700-as évekből származó dokumentumok a szamuráj kardokról és azok viselőiről is sokat elárulnak. Ez a tekercs azt mutatja be, hogyan kell használni a kardot. A pengék élességét élő embereken, többnyire elítélt bűnözőkön tesztelték.
Egy igazi szamuráj becstelenségnek tartotta, hogy a kardot kipróbálandó embert öljön, így ez a feladat másra hárult. Ha a kard tesztelő egyetlen kardcsapással 2 embert is ketté tudott vágni, akkor a kard kiváló minősítést kapott. Noha a szamurájkardokat már nem emberölésre tervezik, Tanaka nagymester ma is az élet-halál küzdelem alapjait oktatja. Nagyon fontos, hogy a blokkolt csapás után megfelelően tartsuk a kezünket. A 2 kardot fogó kéznek egy magasságban kell lennie. A támadást ugyanis ebből a helyzetből lehet a legjobban folytatni. Ha ez megvan, betolom a kard markolatát az ellenfél keze alá. Ő így nem tud megsebezni engem, viszont én a földre kényszeríthetem, és visszatámadhatok. A régi időkben a szamurájok éjjel-nappal gyakoroltak. Ez nem csak azért volt fontos, hogy tökéletesen elsajátítsák a fegyverforgatás művészetét, hanem azért is, hogy megtanulják uralni az elméjüket, és helytálljanak akkor is, ha egy csata nem csupán néhány órán át, hanem néha több napon át tartott. A háborúra való tekintettel Masa a mesterével gyakorolt. És bár a földművesek többsége a banditákkal megbirkózott, edzés híján a szamurájok elleni küzdelemben biztosan alul maradtak volna. Még nem vagy elég jó. A cél a győzelem bármi áron. Ha a sors úgy hozta, egy szamuráj a fondorlatos módszerektől sem riadt vissza. Elvégre az élete volt a tét. Elmozgunk a támadás elől, majd a kard markolatát bedugjuk a másik karjai közé. Aztán pedig ezt csináljuk. A harctérre menetelő katonák sokat nélkülöztek. A katona élet sok nehézséggel jár, főleg akkor, ha a sereget vezető szamuráj nem volt különösebben gazdag. És bár békeidőben a katonák termesztették a rist, a hadjárat során a legritkább esetben kaptak belőle. A szerencsések kölest és zabot ettek, de ha a hadjárat hosszúra nyúlt, a végén rovarokkal kellett beérni. Jól lehet, a katonák éheztek, a sereget vezető szamurájok mindig eleget ettek. Történetünk főhőse és a többi szamuráj megérkezett a csatamezőre. Komakinál és Gakudennél 2 hasonló erejű sereg gyülekezett. A gyalogosok hamar megtanulták, hogy egy szamuráj a szövetségesében sem mindig bízhat meg. Víz! Víz! Állj! Miért? Menjünk!
Miért nem figyelmeztetted őket? Miért nem figyelmeztetted, hogy ne igyanak abból a vízből? Azért, mert minél kevesebb szamuráj harcol a csatamezőn, annál több fejet vághatok le én. A heteken át tartó felkészülés után Masa és mestere felkeresték a feudális hadurat, és csatlakoztak a keleti tartományok klánjaihoz. A szamurájok által felépített katonai tábor akkora volt, mint egy kisebb fajta város, ahol rengeteg ember gyűlt össze. Voltak ott ácsok, más kétkezi munkások, szakácsok és még zsoldosok is. Azok a szamurájok, akik már bizonyították hűségüket és rátermettségüket, a tábor közepén éltek. Miután beesteledett, a zsoldosok inni kezdtek. Ilyenkor álltak munkába a férfi és női prostituáltak, akik a közösség elfogadott tagjainak számítottak. Az ellenfelek 2 hónapon át egymással szemben táboroztak, de összecsapásra nem került sor. Nem csoda, hogy a katonák kezdték elunni magukat. Ó, hogy vagy ma este? Jól, bár hideg van. Igen, mi is fázunk. A táborban gyakran előfordult, hogy a katonák ellopták egymás fegyverét. Tomozó! Mi történt? A régi kézikönyvek arra tanították a szamurájokat, hogy ne díszítsék fel a kardjukat. Mivel a harcosok drága kincsként óvták a fegyverüket, betartották ezt az utasítást. Alvás közben például ráfeküdtek a kardra. A pengét persze a párnájuk alá dugták. A kard elvesztése kemény büntetéssel járt. De aki mestere lándzsáját veszítette el, arra többnyire halál várt. Mit gondolsz? Mennyit ér ez a lándzsa? Sokat. Ezért egy vagyont kapunk. A szamuráj kultúrában teljesen elfogadott volt az azonos neműek kapcsolata. Ez még a legmagasabb rangú hadurak között sem jelentett problémát. Ha egy szamuráj a tanoncát tette meg szeretőjének, az olyan köteléket jelentett, amely a háború után sem bomlott fel. A büntetést elkerülendő Masa és Tomozó visszalopta a lándzsát. Mester, itt a lándzsád. Neki meg mi baja van? Harc közben megvágták a kezét. Hadd lássam. A puskapor a legjobb fertőtlenítő. Viseld el a fájdalmat. Kitartás. A seregen belüli csetepatékat elkerülendő őrszemek rótták a tábort, akik az ellenséget is figyelték. Egyik sereg sem akart támadást kezdeményezni. A bizonytalanság viszont félelmet szült, és a felek folyamatosan szemmel tartották egymást. A támadó fél végül megelégelte a várakozást, és megtámadta a keleti tartományok seregét. Az összecsapásra Nagakuténál került sor. A hónapokon át tartó várakozás után megkezdődött a csata. Masa mestere végre lehetőséget kapott arra, hogy dicsőséget szerezzen, vagy pedig hősi halált halljon. Aki háborúba indult, az lélekben felkészült a halálra.
Mindazonáltal a katonák mindent megtettek azért, hogy túléljék a harcokat. A többségük az istenekhez fohászkodott, és a papok által leírt mantrákat mondogatta. Miután azzal végeztek, elégették a papírra írt szöveget, majd a hamut szakéba tették és megitták. Tanaka nagymester szerint az életveszélyes helyzetekben az a legnagyobb fegyver, ha képesek vagyunk uralni az elménket, és csak a jelenre koncentrálunk. Ennek megtanulásához kulcsfontosságú a kardforgatás művészetének elsajátítása. Az ösztönös mozdulatok mögött sok éves gyakorlás áll. Képzeljék el, hogy sikerült végezni az egyik ellenségükkel. Ez jó, de a figyelmünk ettől még nem lankadhat, hiszen lehet, hogy valaki éppen megpróbál hátba támadni bennünket. Egy régi japán mester szavait idézve: aki azt hiszi, hogy győzött, az veszített. Tanaka tanítványai átmentek az első vizsgán, de vajon képesek fenntartani a figyelmüket? Elég egyetlen apró hiba, és a szamuráj elbúcsúzhat az életétől. A tanulók megtanulták kontrollálni a csapást, így sosem érnek hozzá a mester fejéhez. Tanaka diákjai gyorsan reagálnak a támadásra. Ha erre nem lennének képesek, éles helyzetben legyőznék őket. Minden a másodperc töredéke alatt történik, épp úgy, mint egy valódi harcban. Az összecsapás előestéjén Masa is tudatosította magában, hogy milyen nagy lehetőség vár rá. Jól tudta, ha sikerül teljesíteni a küldetését, nem marad el a megérdemelt jutalma. A szamuráj kultúra egyik legbizarrabb szokása az volt, hogy a katonák versenyt csináltak a skalpvadászatból. Ha egy katona megölt valakit, akkor levágta az illető fejét, és elvitte azt az urához. Természetesen azt számított a legjobb szamurájnak, aki a legtöbb fejet gyűjtötte. Akinek ez sikerült, az megbecsülésre és jelentős jutalomra számíthatott. A szamurájok jól tudták, hogy a csatamezőn az ő fejük is veszélyben van. A szamurájoknál bevett szokás volt, hogy a csata előtt füstölőket égettek, és átfüstölték a sisakjukat. A hagyomány szerint ettől még értékesebbé váltak. Aki tehát az ő fejüket vágta le, az sokat érő trófeát zsákmányolt. ...1584. április 9-én Masa és a többi vörösbe öltözött katona csatasorba rendeződött, és felkészült a harcra. Jól tudták, ha nem állítják meg támadóikat, otthonuk ellenséges uralom alá kerül. A nyugati tartományokból verbuvált katonák kétszer annyian voltak, mint a vörös vértet viselő harcosok. Tomozó, mindketten túléljük. A Masához hasonló gyalogos katonák számára a harc lehetőséget jelentett, hogy bizonyítsák rátermettségüket. Roham!
A csata a szokásos forgatókönyv szerint zajlott. A közkatonák támadásba lendültek, a szamurájok hátrébb várakoztak. A harci dobok hangjától megbűvölt katonák előre szegezett lándzsákkal ész nélkül rontottak egymásnak, és mindenkit leszúrtak, aki az útjukba került. Jól lehet, a 16. század végén a japánok már ismerték a puskát, a harctéren a legritkább esetben használták. A puskát újra és újra meg kellett tölteni, ami a nyílzápor közepén rizikós dolog volt. Ráadásul, ha elfogyott a töltény, a harcos fegyver nélkül maradt. Miután a gyalogosok elvégezték a feladatukat és felbontották a csatasor rendjét, következhettek a lovasok, akik folytatták az ellenség mészárlását. A gyalogos katonák azt tanulták, hogy ha egy lovassal kerülnek szembe, először a ló pofájába döfjék a kardjukat. A ló ettől bakolni kezd, és így könnyen megvághatják a lovast is. A másik lehetőség az volt, hogy a ló szügyét vágják meg, majd egyetlen suhintással lecsapják a ló lábait. A lovas ettől a földre zuhant, és ott már könnyű volt leszúrni, majd levágni a fejét. A gyalogosok és a lovasok után a szamurájok is bekapcsolódtak a harcba. Nekik már csak az volt a dolguk, hogy minél több fejet gyűjtsenek. Figyeld az ellenséget! Ha az ihálástól mozog a válla, akkor már nagyon gyenge. Képzeljük azt, hogy éles helyzetben vagyunk. Én vagyok az áldozat, és ti mindnyájan rám támadtok. De látom, hogy ő a legmagasabb, tehát őt kell először legyőzni. Kérek mindenkit, hogy összpontosítson a feladatra. Miután vele végeztem, már nem vagyok a támadók gyűrűjében, és egyesével küzdhetek meg veletek. Ez az, remek! A szamurájok rátermettségéről a skalpok száma árulkodott. Csata közben senki sem tudta, hogy ki kitölt meg, és ha valaki talált egy fejet, gyakran elloptak, és aztán azt hazudta, hogy az egy híres szamurájé volt. Mivel a szamurájokat a levágott fejek mennyisége alapján értékelték, nekik teljesen mindegy volt, hogy miképpen jutnak hozzá a skalpokhoz. A levágott fejek eltulajdonítása viszont komoly problémákhoz vezetett. A csata előtt a szamurájok falapokra írták fel a nevüket, amit aztán egy hegyes pálcára erősítettek, és beleszúrtak abba a fejbe, amely az ő kardjuk által vétetett. A Nagakuteihoz hasonló, több órán át tartó csatákban egy idő után felbomlott a hadrend, és a katonák jelentősen eltávolodtak egymástól. Ennek eredményeképp a legalacsonyabb rangú harcosnak is esélye volt arra, hogy szembe találkozzon egy magasrangú szamurájjal is, adott esetben kivégezze. Masa megtalálta az ellenséges szamuráj gyenge pontját, és leszúrta őt.
Ha valakinek sikerült megölni egy szamurájt, akkor már csak annyi dolga volt, hogy le is fejezze. A korabeli dokumentumokban az áll, hogy ehhez le kellett venni az elhunyt sisakját, majd pedig ki kellett vágni az illető légcsövét. A katona ezután fogást változtatott, és átvágta a nyakat, hogy végre a magáénak mondhassa a trófeát. A hadur sisakja nagy kincs volt, ami sok esetben visszaélésekre adott lehetőséget. A Nagakutei csatában végül patthelyzet alakult ki. A nap végén a szamurájok összegyűltek, hogy megmutassák a hadurnak a begyűjtött skalpokat. A szamurájmesterek különösen bizonyítani akartak, és akkor is fel kellett mutatniuk valami eredményt, ha valójában kudarcot vallottak. Ezt nézd. Ezt szereztem. Mondd, mesterem. Ki ez a sisak? Ez bizony Sanzaemoni. A feljegyzésekből kiderül, hogy a csata után egyetlen magányosan kószáló katona sem volt biztonságban. Ha ugyanis egy szamuráj skalp nélkül maradt, akár a saját bajtársát is kivégezte, csak hogy ne kelljen üres kézzel a hadúr elé járulnia. Tomozo! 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 Tomozo. Nem! Egy Akitából származó 11. századi dokumentum aprólékos leírást nyújt a szamurájok kegyetlenségéről. A benne lévő rajzok a legvéresebb eseményeket ábrázolják. Ha az ember csak a dicső perceket veti papírra, az utókor nem tudja meg a valóságot. A japánok viszont az életük árnyoldalait is papírra vetették, és nem próbálták meg eltitkolni a korabeli emberek gyarlóságát. A dokumentumok a szamurájok skalpvadászatáról is beszámolnak. Ha egy szamurájnak sikerült lefejeznie egy magasrangú katonát, akkor a fejet be kellett mutatnia a többi harcosnak is, hiszen csak így tudta bebizonyítani, hogy nem hazudott a meggyilkolt ellenség személyazonosságáról. A győztes hadúr a legyezője takarásából nézte végig a levágott fejeket, nehogy az elhunytak szelleme felismerje őt. A hadurat őrző katonák varázsigéket mormoltak, hogy így módon elűzzék az ellenség démoni erőit. A következőt! Én, Araki Tamon,
Elhoztam neked Sanzaemon tábornok fejét. Az áhított jutalomért a szamurájok akár a hazugságot is vállalták. Morita Sanzaemon. Tévedek, ha azt gondolom, hogy Sanzaemon fejét már láttuk? Nem, uram, nem tévedsz. Tényleg így volt. Hozzátok ide a másik fejet! Ki volt az, akinek ezt a fejet köszönhetjük? Masa volt az, uram. Ez nem igaz. Masa hazudott. Csak megpróbált becsapni titeket. Nem igaz. Ő hozta el Sanzaemon fejét. Értem. De a férfi, akit megöltem, Sanzaemon sisakját viselte. Csak az arcát nem láttam, mert köd volt. Araki! Megint lódítasz! Te tényleg azt gondoltad, hogy ezért jutalmat érdemelsz? Tűnj innen! Az 1650-es évekből való dokumentumokból kiderül, hogy a szamurájok bármire képesek voltak azért, hogy megkaparintsák az értékes jutalmat. Ha egy szamuráj túl sok skalpot szerzett, és már nem bírta el a sok fejet, akkor csak a levágott orr és ajakrészt vitte tovább magával. Azon ugyanis arcszőrzet volt, ami bizonyította, hogy az illető férfi volt. Mindez azt mutatja, hogy a katonák olykor nőket és gyerekeket is lefejeztek, csak hogy ne álljanak üres kézzel a hadúr elé. Mindazonáltal megérte betartani a szabályokat, hiszen a feljegyzésekből világosan kiderül, hogy ha egy közkatona elég fejet gyűjtött, akkor hivatalosan is szamurájjá válhatott. Masa is így lett szamuráj, ráadásul a teljesítményéért földet is kapott. Mindennek köszönhetően immár a vagyonos réteghez tartozott. A vagyon kötelességekkel is járt. Ilyen volt például az is, hogy a szamurájnak vissza kellett küldenie a skalpot a meggyilkolt személy családjának. Ennek hátterében egy ősi babona állt, amely szerint a fej nélkül eltemetett ember nem üdvözülhet. Az újdonsült szamurájok viselkedését egy etikai kódex rögzítette, amely leírta az alacsonyabb és a magasabb rangúakkal szemben elvárt magatartást. Amíg Masa egyszerű földműves volt, nem vehette volna feleségül egy városi tisztségviselő lányát. Ám azzal, hogy szamuráj lett, immár méltó lett a lány kezére. Masa! Bátran harcoltam. És szamuráj lettem. Hozzám jössz feleségül. Igen. A szamurájokat gyakran hadba hívták, így Masa sokszor magára hagyta a feleségét. Az asszony olyankor csak magára számíthatott, ezért értenie kellett az önvédelemhez.
A nők napjainkban is előszeretettel tanulnak harcművészeteket. Tanaka nagymester lánya mindig szertartásosan előkészíti a kardot a bemutatóhoz. A hagyományok szerint a szamurájoknak bambuszon kell gyakorolni, ami pont olyan állagú, mint az emberi csont. Ezen a bambuszon látszik, hogy nem tökéletes karcsapással vágták el. A vágási felület nem teljesen egyenes, ami azt jelenti, hogy nem jól tartották a kardot. Ha egy szamuráj nem a megfelelő technikával fejezett le egy embert, akkor az illető komoly fájdalmak között lelte halálát. Ha viszont pontosan lendítette meg a kardot, az áldozat gyakorlatilag semmit sem szenvedett. A bambuszt nem rögzítik az állványra. Ha a csapástechnika nem megfelelő, a vágás nem fog jól sikerülni. Egy tökéletes vágás már önmagában is tiszteletre méltó. De egy igazi szamuráj sosem hibázik. Láthatjuk, hogy a bambusz felülete teljesen sima. Ez pedig azt jelenti, hogy a vágás minden tekintetben tökéletesen sikerült. Egy szamuráj számára a családalapítás is különleges fontossággal bírt, hiszen a gyermek volt az, aki tovább vitte a család nevét és megőrizte a hagyományokat. Masa is nagyon örült, amikor a felesége várandós lett. A döntetlennel végződött Nagakutei csata csak egy rövid fejezete volt a keleti és nyugati tartományok háborújának. A harcok az ország többi részén folytatódtak, így a szamurájoknak számtalan lehetősége nyílt arra, hogy még többre vigyék, és akár stratégaként is bizonyítsanak. Ám a siker sokszor irítséget szült. Masa. Tisztességgel szolgáltál, és bizonyítottad rátermettségedet, ezért megjutalmazlak. Vigyázni fogok rá, amíg csak élek. Megint el kell mennem harcolni. Okio. Ez a tiéd. Kérlek, őrizd meg. Ha ránézel, gondolj rám. Tizenhat évvel azután, hogy véget ért a Nagakutei csata, az akkor szemben álló felek egyesítették erőiket, és közösen harcoltak tovább a japán klánok ellen. Az immár közel 100 esztendeje tartó háború utolsó felvonása Sekigaharában zajlott. Ekkor szinte mindenki más színben harcolt, mint a kezdetekkor. Egy Masához hasonló tehetséges szamuráj nagy kincsnek számított.
De amíg Masa harcolt, felesége egyedül maradt otthon, és védtelen volt férje irigyével szemben. Masa nem sejtette, hogy távollétében olyasmi történt, ami aztán a bukásához vezetett. A csatából hazatérő Masa első útja a Hadur birtokára vezetett, ahol Araki fogadta. Ám ekkor váratlan dolog történt. Masa. Lám, milyen sokra vitted. Híres szamuráj lettél. De vajon ahhoz is elég okos vagy, hogy tudd, mi történt a feleségeddel? Azt rebesgeti, nem veti meg a férfiakat. Masa vakmerően kardot rántott a Hadur házában. Hogy merészelsz ilyet tenni a feljebb valóid otthonában? Takarodj! Az etikett szerint megbocsáthatatlan vétségnek számított, ha egy szamuráj kardot rántott az ura előtt. Ennek hátterében az áll, hogy olykor az urak is tartottak a szamurájoktól, és mivel nem akartak az ő kardjuk által meghalni, megtiltották a fegyverhasználatot. Sajnálom, hogy ezt kell tennem. De az én dolgom, hogy megvédjelek téged. És a gyereket is. Nagyon sajnálom. Masának két lehetősége volt. Vagy elszökik és menekültként bujkál egész életében, vagy a szamuráj etikettben foglaltak szerint megmenti a családja becsületét. Okio, hagyj magamra. A szamurájokat büszkeséggel töltötte el a seppuku, vagyis a rituális öngyilkosság, hiszen így nem süllyedtek a kivégzett bűnözők szintjére. Ha egy szamuráj jóvá tehetetlen hibát vétett, csak azzal bizonyíthatta rátermettségét a világnak, ha önkezével vetett véget az életének. Ez volt az egyetlen módja annak, hogy az emberek úgy emlékezzenek rá, mint egy igazi szamuráj. Masa rituális öngyilkosságot követett el, és bár ezzel lassú és fájdalmas halál várt rá, legalább méltósággal távozott az élők sorából.
1600-ban Tokugawa létrehozta a japán sógunátust, és ezzel véget ért a szamurájok harcaitól hangos korszak. A könyörtelen szamuráj hagyományok, a klánok közötti csaták és az élő embereken történő kardtesztelés lassan feledésbe merült. És bár a békeidőben a szamurájok elsősorban a rászorulók segítésével foglalatoskodtak, a tradíciók egy részét továbbra is megőrizték. Araki! Anyám. Masa megölte a férfit, aki megbecstelenítette anyját, és ezzel helyreállította a családi békét. Ettől kezdve ő is igazi szamuráj lett.